20 kivételes fiatal tehetség. Ura a darabnak. 5 ország. Fantasztikus tehetség vagy. Szereted a hangszered, és a hangszered is szeret téged? Egy közös nyelv. A zene. A szíved nekünk énekelt. Szólista leszel. Új zsűri. Megrikadtál. Ez a zenéd ereje. Forradalmian új, merész vizuális világ. Hihetetlen. Nagyon élveztem. Új szabályok. A zsűri azonnal döntést hoz a párbajok után arról, hogy ki jut tovább a döntőbe. Olyan nehéz választani. Nagyon nehéz. Igen. A zsűriben a klasszikus zene nemzetközi kiválóságai foglalnak helyet. Még csak 11 éves. Szó szerint a hegedűn keresztül beszél hozzánk. Nagyon szeretem ezt a darabot. Ez egy igazi zenei utazás volt. 2 elődöntő, 2 részből álló döntő, és végül minden országból egyetlen győztes kerül ki. Tökéletes volt. Hibátlan győzelem. Ez egy nagyon bátor darabválasztás. Fantasztikus voltál. Te képviseled a következő generációt. Ahogy mondani szokták, ez egy nagyon magabiztos előadás volt. Ez a Virtuózok 10. jubileumi évada. Jó estét kívánok mindenkinek! Sok szeretettel köszöntöm Önöket a Virtuózok nemzetközi 10. jubileumi évadának második elődöntőjében. Az előző elődöntőben megtapasztalhattuk, milyen csodákra képes a komoly zene és a fiatal tehetségek találkozása. Ezek a fiatal művészek nem csak előadták, de életre is keltették a klasszikus zenét, megmutatva, hogy ez nem egy régi módi ósdi műfaj, hanem egy nagyon is eleven és állandóan fejlődő művészeti forma. Ezért a Virtuózok a klasszikus zene jövője. És ma este folytatódik a varázslat. A klasszikus zene és a fiatal tehetségek ismét reflektorfénybe kerülnek, és egy olyan utazásra hívnak minket, ahol minden hang egy új csodát tár fel, tele drámával, izgalommal és lélekemelő pillanatokkal. Imádom! Én is imádom. Biztos vagyok benne, hogy rajtunk és önökön kívül a zsűri is izgatottan várja, hogy folytathassa velünk ezt a zenei utazást. Ma este a zsűriben a komoly zenevilágának legnagyobb ikonjaival és szupersztárjaival találkozhatunk, akik minden előadást nagy odafigyeléssel értékelnek, és természetesen meghozzák majd a fontos döntéseket is. Ismerjük meg tehát a második elődöntő zsűrijét. José Carreras a 3 tenor legendás tagja, aki a világ színpadain hangjával generációkat varázsol el. Egy igazi példakép, aki jelenlétével ünneppé tesz minden pillanatot. Keller András hegedűművész, karmester, a döntőadások zenei kíséretét adó Concerto Budapest főzeneigazgatója, Kossuth, Liszt Ferenc és Prima Primissima díjas, nemzetközileg elismert művész. Várdai István, Liszt Ferenc díjas magyar csellóművész, érdemes művész, karmester, zeneigazgató, tanár. Dímás, kazah énekes, zeneszerző, több hangszeres előadó, klasszikus és tradicionális kazah elemeket populárisan ötvöző zenéje világszerte sikeres. K.L. Csaba, magyar filmrendező, a MIPA vezérigazgatója, a mozgóképipar fejlesztésért felelős kormánybiztos, a Bartók Tavasz nemzetközi művészeti hetek alapítója. Albert Carreras jogász, kulturális szakember, a José Carreras Leukémia Alapítvány kuratóriumi tagja. Placido Domingo Jr., énekes, zeneszerző és producer, a Virtuózok főcímdalának szerzője, valamint a műsor visszatérő zsűri tagja. Yino Wang, a kínai operaszínpad ragyogó szopránja, aki kifinomult technikájával és lélekig ható hangjával bűvöli el a világot. Kohán István, Tokióban élő magyar klarinét művész, zeneszerző, számos rangos díj nyertese, világszerte vállal fellépéseket és tanít is.
Fantasztikus zsűrink van, szeretettel köszöntöm őket a stúdióban. Különösen a zsűri elnökét. Hatalmas megtiszteltetés számomra, hogy ma este itt köszönhetem azt a legendás művészt, akinek hangja nemzedékeket inspirált, és aki ikonikus szerepeivel és páratlan karrierjével az operavilág örökké meghatározó alakjává vált. Hölgyeim és uraim, Maestro José Carreras! Maestro, évtizedeken át uraltad a világ opera színpadait. Véleményed szerint mitől válik valaki igazán kiemelkedő művésszé? Olyanná, aki képes megérinteni a közönség szívét. Köszönöm szépen. Véleményem szerint minden művész célja az, hogy érzelmeket közvetítsen a közönség felé. És szerintem ez a legtöbb, amit egy művész tehet, hogy átadja ezeket az érzelmeket és érzéseket. Ez az én szerény véleményem. Hiszen mindannyian ezért szeretnénk találkozni a művészettel. Egyetértek. Úgy gondolom, ma este rengeteg érzelem vár ránk, Maestro. Köszönjük, hogy itt vagy velünk. Köszönjük szépen! Ma esti versenyzőink a zsűri döntése alapján juthatnak tovább a döntőbe. Lássuk ismét, hogyan is működik ez. A két elődöntőben országonként két-két fiatal tehetség lép színpadra egymás után egy zenei párbaj keretében, melynek győztese tovább jut a nemzetközi döntőbe. A produkciók után a zsűritagok értékelik az előadásokat, majd a páros mindkét versenyzőjének fellépését követően titkos szavazással döntenek. A továbbjutó személye a párbajt követően azonnal kiderül. Az elődöntőkből a párbajok győztesei kvalifikálják magukat a döntőbe, ahol országuk másik továbbjutójával megmérkőznek, és végül kiderül, hogy ki lesz az adott ország győztese. Öt tehetség már múlt héten biztosította helyét a döntőben. Ma este ugyanez az álom lebeg annak a 10 új versenyzőnek a szeme előtt, akik már izgatottan készülődnek a kulisszák mögött, hogy a zsűri előtt bizonyíthassanak. Pietro, mit érzel most a versenyzőkön? Ida, itt a színfalak mögött egyszerre érezhető a feszültség és az izgalom, hiszen minden versenyző szeretné ma a legjobb formáját hozni és lenyűgözni a zsűrit. Ma este a szerb versenyzőink nyitják meg a második elődöntőt. Itt van velem David és Nina. David, te 11 éves vagy. Nina, te 13 vagy, ugye? Igen, 13. 13 éves. Üdvözöllek benneteket, hogy vagy? Remekül. És te? Remekül. Remekül. Rendben, akkor jó. Örülök, hogy ezt hallom. David, te vagy az első. Te nyitod meg ezt a második elődöntőt. Készen állsz? Yes. Rendben. Ida és a zsűri már vár rád. Mehetsz is a színpadra. Sok szerencsét. Sok szerencsét. Amíg David a színpadra tart, használjuk ki az időt, hogy jobban megismerjük. Szia, Dávid! Szia. Üdvözlünk Budapesten! Köszönöm. A nevem David Božić. 11 éves vagyok és zongorázom. Nagy megtiszteltetés, hogy képviselhetem Szerbiát ezen a nagy versenyen, a virtuózokon Budapesten. Egy csodálatos zenés családban nőttél fel. Mesélnél nekünk a családodról? Az édesanyám karmester, a bátyám és a nővérem nagyon szépen énekelnek. Az édesapám tudós, de ő is énekel kórusokban, anyám kórusában és néhány szerb kórusban is. A nevem Katarina Božić. Dávid édesanyja vagyok. A Szerb Köztársaság Védelmi Minisztériumának szimfonikus zenekarának és kórusának a karmestere. Dávid már a születése előtt a méhen belüli időszakban is mutatta a zene iránti érdeklődés jeleit, és utána hamar világossá vált számunkra, hogy szerelmes a zenébe. Dávid nagyon nyugodtnak és magabiztosnak tűnsz. Mindig ilyen nyugodt vagy fellépés előtt? Általában igen, mert biztos vagyok benne, hogy nem léphetnék fel, ha előtte nem lennék tökéletesen felkészülve. A színpadon remekül érzem magam, és örülök, hogy a zenémmel érzelmeket közvetíthetek a közönség felé. Üdvözöllek a virtuózók színpadán, David! Köszönöm. Ahogy besétáltál, látszott, hogy jól érzed magad itt a színpadon, ugye?
Igen. Mindig ilyen magabiztos vagy előfordul, hogy izgulsz a színpadon? Nem szoktam izgulni. Az jó, rendben, akkor én sem izgulok. Ugye? És akkor átadlak téged a zsűri tagjainak. Fantasztikus emberekről van szó. Az első, aki kérdéseket tesz fel neked, Maestro José Carreras lesz. Ó, Maestro, van kérdésed Davidhoz? A zene mindig is nagyon fontos szerepet töltött be az életedben. Mit változtatott meg benned a zene? Mit jelent számodra a zongora? számomra a zene és a zongora egyszerűen az életemet jelentik. Zene nélkül egyetlen másodpercig sem tudnék élni, mert szeretek játszani. Ez boldoggá tesz. Szeretek komponálni, követni a bátyámat és anyukámat. Szeretek énekelni és mindenféle ilyesmit csinálni. Úgy hallottam, példaképet Szergej Rachmaninov. Igen. Mit jelent számodra Rachmaninov zenéje? Számomra a Rachmaninov zenéje jelenti a legtöbbet. Azok a harmóniák, a virtuozitás, az egész interpretáció, mert egyszerűen egy szóval élve az ő stílusában vagyok otthon. Köszönöm szépen. Köszönöm. Elérkezett a pillanat. Ma este először Szergej Rachmaninov híres Cis-moll prelüdjét hallhatjuk. Ez a romantika egyik legdrámaibb és legikonikusabb darabja. Remélem készen állsz, David? Köszönöm, igen. Igen, rendben. Hiszen ma este te lépsz először a virtuózok színpadára. Ez tehát hatalmas felelősség. Bravo! Köszönöm. Ismered a darabot, amit játszik? Igen. Nehéz darab? Nem tudom pontosan. Én még sosem játszottam, de nagyon szeretem. Nagyon kifejezően játsza, és ez tetszik. Igen, hallgassuk tovább.
Mi a véleményed az eddigi játékáról? Egészen elképesztően játszik. Annyi érzelemmel, annyi melegséggel játszik. És a technikája is lenyűgöző. Bravo! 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 Köszönöm. Bravo! Bravo! Köszönöm. Bravo! Köszönöm. Az első darab és az első előadó, és már is állva tapsol a közönség. Nagyon magasra tetted a lécet, fiatalember. Mi jöhet még? Feltűnt, hogy a kezed olyan kicsi, hiszen még nagyon fiatal vagy. Ezért olyan kicsi kis kezeid vannak. Igen, nagyon kicsik. Ugye? Nézd csak meg. És ahogy ezzel a kis kézzel játszottál, annyiféle hangszín, érzelem és energia árad felénk. Hihetetlen, Köszönöm. egyszerűen hihetetlen. Köszönjük, jól érzed magad? Elégedett vagy? Igen. Gyere ide, barátom. Kérdezzük meg José Carrerát, mit gondol erről az előadásról. Szerintem mindannyiunkat lenyűgözött. Még csak 11 éves. Tényleg fantasztikus volt. A technikája kifinomult. Nagyon jó. Mintha egyé vált volna a kottával. Nagyon tetszett, amit csinált, és biztos vagyok benne, hogy a kollégáimnak is. Gratulálok neked, Dávid. Nagyszerű voltál. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönöm. István, szerinted Dávid megszólította a közönséget? Nem szeretek nagy szavakat használni, de szerintem nem csupán a közönséget szólította meg. Úgy érzem, valami magasabb dologgal is kapcsolatba került. Bizonyos értelemben. Ez egy nagyon komor darab. Mégis annyi költőiség és energia van benne. Libabőrös lettem, ami nem gyakran fordul elő velem. Csaba, el tudnád képzelni ezt a 11 éves művészt egy olyan nagy színpadon, egy olyan igazi előadó művészeti intézményben fellépni, amilyeneket te is vezetsz? Természetesen. És örülnék, ha eljönnél játszani a művészetek palotájába, a műpába. Ez egy olyan hely, ahol valóban igyekszünk teret adni minél több fiatal tehetségnek. Szóval mindenképpen el kell jönnöd hozzánk. Rendben, meghívás elfogadva. Szerintem megérdemelsz még egy tapsot. Bravo! Köszönöm. Csatlakozz a többiekhez a kulisszák mögött, és hamarosan újra találkozunk a színpadon. Rendben? Bravo! Köszönöm, igen. Nina, szervusz. Szia! Nina Rakocevics vagyok. 13 éves vagyok, és Szerbiából jöttem. Emlékszel, mikor kezdtél el hegedülni? 2,5 éves koromban kezdtem hegedülni. Ó, akkor nagyon fiatalon. Igen. Akkor kaptam meg az első hegedűmet. Figyeltem édesapámat, ahogy különféle hangszeren gyakorol, és nagyon megtetszett a hegedű hangja. 2,5 éves koromban kaptam meg az első hegedűmet. Nikolá, hogy nem mondtad, hogy várjon még? Nem mondtam, hogy várjon, mert nem hagyott gyakorolni. Saját hangszer kellett neki. Azt szeretném, hogy mindent játékként, szórakozásként éljen meg kötelességként. A zene olyan, mint a szeretet, nem lehet erőltetni. Igyekeztem úgy bemutatni neki a zenét, mint egy játékot, mint valamit, ami örömet jelent mindkettőnknek és az egész családunknak.
A színpad számomra olyan, mint egy kapu, amely a zene és a művészet varázslatos világába vezet. Amikor a színpadon játszom, varázslónak érzem magam. A vonón pedig olyan, mint egy varázspálca. Megvan benne az erő, hogy boldoggá tegye az embereket. Tetszik, hogy minden pillanatát átéled ennek a darabnak, és minden hangra odafigyelsz. És tetszik a technikád, valamint az, hogy magabiztos vagy. Nagyon büszke vagyok, hogy Szerbiát képviselhetem egy ilyen nagyszerű versenyen. És remélem élvezni fogják az előadásomat, és támogatnak majd. Bravo! Hát itt vagy! Gyere ide! Neked kell középen állnod. Ez a te helyed. Hogy érzed magad? Izgatott vagyok. Izgatottan. Nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek, és hogy egy ilyen nagyszerű versenyen és nagyszerű műsorban képviselhetem az országomat. Keller András, van kérdésed ehhez a fiatal hölgyhöz? Szia, Nina! Nagyon örülünk, hogy itt vagy. Mondd csak, miért választottad Vinyavszky Scherzo Tarantelléjét? Ez az egyik kedvenc darabom, hanem a kedvencem. És Vinyavszky a kedvenc zeneszerzőm. És egyszerűen csodálatos élmény játszani ezt a művet. Valahányszor eljátszom, ugyanazt érzem, mégis mindig egy kicsit másképp. Szép gondolat. Már nagyon várjuk, hogy varázsolj nekünk. Nina, izgatottan várjuk az előadásodat. Kezdődjön a varázslat. Köszönöm.
Ügyes. Nagyon jó. És még csinos is. Igen. Biztosan ő fog nyerni. Szerinted ő fog nyerni? Igen. Majd meglátjuk, meglátjuk. Bravo! Te jó ég, Ninám! Bravo, bravo, bravissimo! Technikailag is lenyűgöző volt, de az érzelmek és az öröm, amit kiváltottál belőlem, szintén csodálatos élmény volt. Nagyon köszönjük a varázslatot. András, ennél több varázslatra nincs is szükség, igaz? Teljes mértékben átjön a játékodból a lelked és a szenvedélyed. Emellett technikailag is nagyon-nagyon jó volt a két kezed közötti összhang. Az intonáció is. Talán a középső részben néhány másodpercig éreztem egy kis idegességet. De minden tekintetben lenyűgöztél bennünket, és sikerült elrepíteni minket a saját zenei világodba. István, te is érezted a varázslatot? Nagyon nehéz ezt megítélni, mert tulajdonképp egy előadás, vagy egy gyakorlás során valójában a saját tehetségedbe, a saját képességeidbe fektetsz be. És egy kicsit azt érzem, hogy sokkal többet investáltál a technikába, mint a zenei árnyalatok kidolgozásába, a vibrátó minőségébe és az ehhez hasonló fontos dolgokba. Egy kicsit úgy éreztem, mintha biztosra akarnál menni, hogy megnyerd ezt a versenyt. Én meg kell, hogy védjelek, mert átéreztem az érzelmeidet, mindent értettem, és éreztem a benned lévő szenvedélyt. Talán ejtett néhány kisebb hibát a középső részben, hiszen egyáltalán nem könnyű dolog itt a mesterek előtt fellépni. Kifejezetten nehéz dolog. Ez így igaz, bizony ez így van. Látom, hogy elvarázsolt téged, Dimás. Rád van írva. Rendben, hatalmas tapsot kérek ennek a csodálatos virtuóznak. Most hátra mehet, de hamarosan visszahívlak. Köszönöm szépen. Köszönöm. Bravo! Kedves zsűri, azt kell mondanom, hogy szerintem ez egy nagyon nehéz döntés lesz. Két lenyűgöző előadót láthattunk az imént. Eljött az idő, hogy meghozzátok a végső döntést. Dávid, hogy érzed magad most, miután láttad Nina fantasztikus előadását? Természetesen boldog és büszke vagyok, hogy barátja lehetek egy ilyen nagyszerű hegedű művésznőnek, és örülök, hogy hallhattam a Sercó ilyen fantasztikus előadását. Hamarosan megtudjuk, hogy a két szerb versenyző közül ki jut tovább a döntőbe. Ez kizárólag a ti döntéseteken múlik. Üdv újra a színpadon! Just follow me. Gyertek! Csodálatosan indult az este két fantasztikus fiatal tehetséggel, akik két különböző stílusban két lenyűgöző produkciót adtak elő, ám mégis volt bennük valami közös. Mindketten tovább akarnak jutni a döntőbe, jól mondom? Igen. Szeretném hozzátenni, hogy mindketten nagyon magasra tettétek a mércét. De csak egyikük csatlakozhat Uroš Adamovićhoz, aki már múlt héten biztosította helyét a döntőben. A zsűri meghozta a döntést. A zsűri döntése alapján a döntőbe jutó versenyző nem más,
Other. Then mint. Dávid! Gratulálok, Dávid! Hadd öleljelek meg. Akkor én is, nekem is kell egy ölelés. És ne feledkezzünk meg Nina csodálatos produkciójáról sem. Hihetetlen zenész vagy, és ez egy nagyon nehéz döntés volt a zsűri számára. Csak hogy tudd, szerintem ez volt az eddigi legnehezebb döntés. Minden esetre köszönjük. Köszönjük mindkettőtöknek. Valóban igazi virtuózok vagytok. Köszönöm. Nagyon jó. Valójában még csak most indult be igazán a verseny, hiszen további 4 párba áll előttünk. Most pedig lássuk, milyen díj vár a legjobb előadókra. A 100 000 eurós értékű összdíjazású versenyen jelentős pénzdíjak is gazdára találnak. Többek között Jelena Dudocskin zsűritag felajánlásából a győztesek fejenként bruttó 5000 eurót nyernek. Emellett a versenyzők különleges koncertlehetőségeket kapnak a zsűritagok, az Il Divo énekegyüttes és a virtuózok felajánlásából. A Magyar Televízió különdíjasai pedig a Magyar Rádió szimfonikus zenekarával adhatnak koncertet. Rendben. Folytatódjon hát az izgalmas verseny a Virtuózok 10. évadának második elődöntőjében. A következő ország Montenegró. Ma este 2 nagyon tehetséges fiatal művész képviseli őket. Itt van velünk Krisztina és Petár. Egyelőre lazíthatsz, amíg Krisztina előadását hallgatod, mert ő fog kezdeni. Krisztina, kérlek, fáradj a színpadra, a zsűri már vár rád. Sok sikert kívánok! Köszönöm szépen. Hadd simogassa meg Ficsát is. Ő is sok sikert szeretne kívánni neked. Krisztina már készülődik, hogy csatlakozzon idához és a zsűrihez. Amíg odaér, ismerjük meg őt közelebbről. Jaj, újra itt vagyok. De most veres. Elhiszed, hogy újra a virtuózokon vagy, kislányom? Igenis, meg nem is. De most más, mint az előző alkalom. Akkor inkább meglepetés volt, mint első alkalom. A nevem Krisztina Basics, 13 éves vagyok. Már az anyukám pocakjában is szaxofont hallgattam, mert anyukám szaxofonosokat kísért. Kicsi koromban már a zeneiskolában voltam, mert nem volt, aki vigyázzon rám, és anyukám kollégái viccelődtek, hogy biztos szaxofonos leszek. És most tényleg az lettem. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Hogy vagy? Jól ön? Remekül, remekül. Üdvözlöm. Hát, hogy ne lennék remekül, hiszen a világ legjobb műsorában vagyunk, ugye? Te már tudod, hiszen visszatérő vagy a showba. Hogy érzed magad? Izgatottan és egy kicsit idegesen. Örülök, hogy újra itt látunk téged, Krisztina. Már játszottunk együtt, még a virtuózokban is. Örülök, hogy azóta is sokat fejlődött. Biztos vagyok benne, hogy fantasztikus lesz a műsorban. Meg tudod oldani? Persze, persze. Sok sikert kívánok neked, biztos vagyok benne, hogy fantasztikus leszel. Köszönöm szépen. Sok sikert! A jövőbeli terveim, világkörüli koncertek és turnék a saját zenekarommal. Krisztina, üdv újra a virtuózók színpadán. Gyere ide! Bravo! Köszönöm! Kedves zsűritagok, mondanék valamit. Én már találkoztam Krisztinával korábban. Melyik évben is volt? 2020-ban. 2020-ban. És meg kell mondjam, Krisztina akkor még sokkal kisebb volt. Egy apró kislány volt, aki a virtuózók színpadára lépett a szaxofonjával és barátjával. Ficsával. Milyen érzés újra itt lenni? Nagyon felemelő, tényleg hihetetlen. Szia, Krisztina! Köszöntünk téged! Nagyon izgalmas, hogy itt vagy velünk a virtuózok színpadán, különösen egy ilyen lenyűgöző hangszerrel. Milyen darabot választottál mára? Pukekona Csárda.
Ez egy merész választás. Mindig is kedveltem a spanyol zeneszerzőket, és már alig várom, hogy halljam a művet. Hölgyeim és uraim, most egy lenyűgöző előadás következik, amelyben életre kell a szaxofon szenvedélye és varázslata. A színpadon Kristina Vasic! Köszönöm. Ez egy igazán romantikus darab. Álmodozásra késztet. Csak 12 éves. Milyen bársonyos hangzás. Tetszik? Bizony. Bizony.
Ficsa szerencsét hozott neki, úgy tűnik. Krisztina, azt kell mondanom, ez a virtuózitás és a szenvedély tökéletes elegye volt, gyönyörű volt. És nagyszerű, hogy újra itt vagy velünk. Számomra igazi öröm, hogy ismét hallhatlak. Imádom. Köszönöm szépen, köszönjük. Placido, mi a véleményed a produkcióról? Kiemelkedő volt. Nagyon élveztem. Szó szerint életre keltette azt a hangszert. Lenyűgözött. Nagyon élvezi, amit csinál, és igazán különleges élmény így hallgatni a szaxofont, hiszen ritkán halljuk klasszikus stílusban megszólalni. Általában inkább jazz hangszerként ismerjük. Nagyon megérintett az előadás, és láthatóan ő maga is nagyon élvezte. Csodálatos voltál. Köszönöm szépen. István, élvezted az előadást? Számodra mi volt az, ami igazán különlegessé tette a produkciót? Először is, Krisztina, tényleg csak 12 éves vagy? Ez jó kérdés. Mert egy ilyen hangszert teljesen meg kell tölteni levegővel, hogy megszólaljon. Ez nem kis dolog. És a másik dolog, ami igazán szép volt, hogy milyen szépen meg tudta szólaltatni a magas hangokat. És minden. Szóval minden benne volt. Minden azon múlik, hogyan formálod a hangokat a szádban. Ezt nagyon érzed. Ráadásul a szíved nekünk énekelt a hangszereden keresztül. Ennél többet nem is kívánhatnánk. Csodálatos érzés volt hallani a szívedet. Köszönöm szépen. Még egyszer gratulálok. Gyönyörű előadás volt, és hamarosan újra találkozunk itt a színpadon. Most csatlakozz a többiekhez a kulisszák mögött, köszönjük. Brava, és el ne felejtsem, visszaadom Ficsát. Persze, bocsánat, neked is örültem. Viszlát, köszönjük. Köszönjük, csodálatos voltál. Sziasztok! Itt vagyok a mentorok szobájában. Várom a mentoromat. Most kell elődöntőt játszanom. Nagyon izgatott vagyok. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A nevem Petar Balaban. 18 éves vagyok. A zenei középiskola 4. osztályába járok. A mentorom Miroslav Ilic, és Montenegróból jöttem. Egyedül érkeztem ide, de hatalmas támogatást kapok a családomtól, akik minden versenyemen és minden nap mellettem állnak. Üdvözöllek. Jó napot kívánok. Én Petar vagyok, a mentorod. Szintén Petar. Gyönyörű neved van. Ülj le nyugodtan, örülök, hogy itt vagyunk. Minden tőlem telhetőt megteszek, hogy segítsek neked, hogy a fellépésed minél jobb legyen. Ez a verseny számomra új tapasztalat, mert minden hangszerrel együtt versenyzem. És ez az első tévéműsor, amelyben részt veszek. Így van, nagyszerű. 1000 másodpercre pontosnak kell lennie, és akkor tökéletesen fog szólni. Ez az igazi Bach. Meg kell mutatnunk a korabeli táncokat is. Egyszerűen, de megfelelő artikulációval, így tökéletesen fog hangzani. Bravo! Így kell. Eddig csak harmonikásokkal versenyeztem, és remélem, hogy a virtuózokkal megmutathatom, hogy a harmonikának is helye van a többi hangszer között. Petar, hát itt vagy. Már vártalak. Micsoda hangszer! Ez a hangszer már most nagyon tetszik, óriási, és ha jól hallottam, te igazi bajnok vagy, igaz ez? Igen. Rendben, elmeséled nekünk? Ez 2 verseny volt. Ez a 2 a legnagyobb verseny nekünk harmonikásoknak, a világkupa és a világtrófea. Ezeken a versenyeken a világ minden tájáról a legjobb harmonikások vesznek részt. És annak ellenére, hogy bajnok vagy, mégis szerény maradtál. És olyan kedvesen, mosolyogva érkeztél a harmonikáddal, igazán jó volt látni, ezt nagyra értékelem. István, szerinted fontos egy fiatal zenész számára, hogy részt vegyen versenyeken? Ez egy lényeges kérdés, hiszen mit is jelent bajnoknak lenni a művészetben? És ehhez kapcsolódva az én kérdésem az lenne, hogy te személy szerint mit vársz ettől a versenytől? Remélem, hogy a lehető legjobb fényben tudom majd feltüntetni a harmonikát, mint hangszert.
Nagyszerű. Jól van. Sok sikert kívánok. Most pedig egy igazán különleges előadás következik, amely új megvilágításba helyezi Johann Sebastian Bach egyik ikonikus művét, a Fis-moll preludium és fugát. Az előadó Petar Balaban, Montenegró büszkesége, aki virtuóz technikájával kelti életre ezt a darabot. És persze egyedülálló érzékenységgel. A színpad a tiéd. Köszönöm. Izgulsz, amiatt, hogy ő a világbajnok? Őszintén szólva nem örülnék, ha bejutna a döntőbe. Na, ezt nevezik sportszerűségnek. Igen. Most, mintha egy másik hangszer szólna. Mit gondolsz? Szerinted hogy játszik? Nagyon jól. Nagyon jó? Igen. Tökéletesen. Ez igen. Petar! El kell ismernem, ez világbajnok előadás volt. Lenyűgöző.
Köszönöm. István, téged is magával ragadott, mint engem? Nem jutok szóhoz. És talán a legnagyobb dicséret neked előadóként, hogy szerintem Bach imádta volna ezt az előadást. És ezt őszintén mondom, mert minden egyes részletében ott volt. Egyé váltál a hangszerrel, és te magad is átalakultál. Köszönöm szépen. Micsoda dicséret. Képzeld el, hogy Bach itt ül, hallgat minket, és elismerően nyilatkozik az előadásodról. Ino, milyennek találtad ezt a virtuóz játékot? Élvezted? Igen, nagyon élveztem. És nagyon tetszett az egész produkció. A darabod igazán illik a virtuózokhoz. És azt is említetted, hogy tanár szeretnél lenni. Szóval engem igazán inspirál a zenéd. És őszintén remélem, hogy minden nap képes leszel új kihívások elé állítani magad. És megtalálod majd a saját utadat a jövőbe. Köszönöm szépen. Köszönjük a szép szavakat. Jól van. Albert, milyen érzéseket váltott ki belőled ez a darab? Nos, engem lenyűgözött az előadásmód, Petár, gratulálok. Tényleg lenyűgöztél szerintem mindannyiunkat. Nem vagyok harmonika szakértő, de azt tudom, hogy nagyon nehéz a két kézzel egyszerre játszani, összehangolni a dallamot és a harmóniát, és neked ez sikerült. Bravo, bravo, ez igaz. Krisztina, Petár színpadra lépett és megcsinálta. De te is. Sok dicséretet kapott, de te is. Hogy érzed most magad? Izgatott vagyok, és nagyon boldog is vagyok, mert nekem fontos a győzelem a pályafutásom és egyéb dolgok miatt is. De a legfontosabb egy ilyen versenyen, egy ilyen tévéműsorban, hogy jól érezzük magunkat. Kedves zsűritagok, a legnehezebb döntés következik. Ismét két tehetséges zenész áll előttetek, egy lány és egy fiú. Két különböző hangszer, két különböző mestermű. De csak egyikük képviselheti Montenegrót a virtuózók döntőjében. Kérlek, most hozzátok meg a döntéseteket a tablet segítségével. Ne feledjétek, a döntés végleges, és nem lehet megváltoztatni. Úgy látom, megszületett a döntés. Most pedig színpadra hívom a két művészt. Üdv újra, Pietro! És természetesen üdvözöljük ismét versenyzőinket is. Hölgyeim és uraim, elérkeztünk az este egyik legizgalmasabb pillanatához. Két kivételes tehetség, két lenyűgöző produkció. De csak egyikük juthat tovább a döntőbe. Krisztina, Petár, mindketten lenyűgöztetek minket a saját zenei világotokkal és a tehetségetekkel. Montenegró ugyanolyan büszke lehet rátok, mint mi. A zsűri döntése alapján a montenegrói párbaj győztese az, aki tovább jut a virtuózok döntőjébe. Nem más, mint Krisztina! Ejha, gratulálok, Krisztina! Gratulálok, Petár! Gratulálok, Krisztina, és hatalmas tapsot nektek! Lenyűgöző volt! De ezt már tudjátok, brává! Mindkettőtöknek gratulálok, csodálatos tehetségetek van! Hölgyeim és uraim, most tartanunk kell egy rövid szünetet, de hamarosan folytatjuk a Virtuózok nemzetközi 10. jubileumi adását. Ne menjenek sehová, mert hamarosan visszatérünk még több fantasztikus produkcióval itt a Virtuózok színpadán, a klasszikus zene jövőjével. Most pedig köszöntjük magyar versenyzőinket. A két ifjú tehetség már alig várja, hogy megmutathassa, mire képes a színpadon. Ez a párbaj különösen izgalmas lesz, hiszen mindkét versenyző ugyanazon a hangszeren, zongorán játszik. Itt van velünk a bájos Noah. Szia Noah, hogy vagy? Szia, jól. És itt van velünk Máté.
Noah, kezdjük veled. Amikor épp nem zongorázol, mit szeretsz még csinálni? Szeretek kézzel készíteni dolgokat, például papírból, vagy házakat építeni a babáimnak. Jól hangzik. Vagy például szeretek mászni, falra mászni. Tényleg? Klassz. Tehát nem csak a zenében vagy kreatív, hanem az iskolán kívüli dolgokban is. Máté, úgy hallottam, neked a zene az életed. Pedig még csak 19 éves vagy. Mit szeretsz csinálni, amikor épp nem zenélsz? Szeretek sportolni, az sokszor meg is nyugtat, vagy pont ihletet ad. Köszönöm szépen. Máté, te most itt maradsz velem, mert Noah lesz az első közületek, aki színpadra lép. Noah, készen állsz meghódítani a színpadot? Igen, azt hiszem. Rendben, szerintem is készen állsz. Nekem úgy tűnik. Szóval, akkor indulhatsz is a színpadra, a zsűri már vár rád. Amíg Noah a színpadra tart, lássuk ki is ő valójában. Hamarosan érkezik a mentor, és ő fog neked segíteni, hogy a középdöntőben minél jobban zongorázol. Nagyon várom. Az én nevem Noah Hendrix, 10 éves vagyok, és 4 éve zongorázok. Én hegedülni akartam, de az anyám nem talált hegedűtanárt, csak zongoratanárt. Elkezdtem zongorázni, és nagyon szeretem, és akkor zongoránál maradok. Hát én nagyon örülök, hát fantasztikus, micsoda jó, hogy találkozunk itt. Amikor Noát először hallottam játszani, azt kell fogalmaznom, hogy megfogott, megkapott a játéka. Noah, te mit gondolsz magadról, a tehetségedről? Hova akarsz eljutni ezzel a tehetségeddel? Amikor játszok, akarok, hogy a zene nem csak nekem énekeljek, hanem mindenki a másnak is. Hát ez gyönyörű szép küldetés. Hát ez a lényeg az előadó művészetnek, hogy másnak átadni azt az örömöt. Én amikor játszok a színpadon, nagyon boldogan érzem magamat, és amikor játszom a darabomat, akkor mintha csak én lennék a zongorával. Remélem, hogy a zsűrinek és a közönségnek is fog tetszeni a zongorajátékom. Noah! Már vártunk rád! Szia! Szia! Hogy érzed magad? Jól. Jól? Nagyon vártam már, hogy találkozzunk. Úgy hallottam, te vagy a legfiatalabb versenyző. Hány éves is vagy? 10. 10 éves. Szia, Noah. Nagyon aranyos vagy. Nagyon aranyos vagy. Lenne pár kérdésem. A darab, amit választottál, Grieg műve. Miért ezt a művet választottad? És mit jelent számodra? Mert annyira csodálatos. Amikor játszom, olyan érzés, mintha egy mesében lennék. Köszönöm. Köszönöm a válaszodat. Sok sikert kívánok neked. Köszönöm. Hölgyeim és uraim, most egy igazán különleges előadás következik. Egy igazán különleges fiatal lánytól. Noah egy olyan darabot választott, amely tökéletesen tükrözi tehetségét és a zene iránti szenvedélyét. Edvard Grieg darabját. Kimondanád nekem? Edvard Grieg... Edvard Grieg's A Printemps. Pontosan. Voilà.
Szerinted milyen? Szépen játszik. Nagyon érzékenyen billent, és maga ez a darab is nagyon jól áll neki. Bravo! Bravo! Csodálatos voltál. Bravo! Noah, a 10 éves virtuóz. Állótaps. Látod? Hajoljunk meg, mint a hercegnők. Mi folyik itt? Te biztosan nem lehetsz 10 éves. Nem tudom elhinni. Ez lehetetlen. 10 éves vagyok. Nem, ez kizárt, ne viccelődj már. Nem viccelek. Viccelsz? Hogy lehet az, hogy egy ilyen kislány, mint te, aki 10 évesen még babázik, és mindenféle gyerekes dolgot csinál, amikor leül a zongorához, hirtelen egy komoly, mélyérzésű és érett előadóvá válik? Hogy lehetséges ez? Nem is tudom. Senki sem tudja. Hát ez a probléma. Dimás, hogy lehetséges ez? Meg tudod magyarázni? Nem is tudom. Szerintem ő Isten ajándéka. Hihetetlen volt. Nagyon élveztem. És megérdemled, hogy a világ legnagyobb zenészei állva ünnepeljék a produkciódat. Megérdemled. Bizony, igen. Gratulálok. Köszönöm. Noah, te magad is komponálsz zenét. Mutatnál egy kis részletet valamelyik szerzeményedből? Persze. Köszönöm. Persze, rendben. Bravo! Bravo! Nem tudom miért, de megrikatott. Megrikadsz engem. Nem tudom, hogy miért. Vagyis tudom miért, de mindegy. Maestro, te is így érzel, mint én? Mert egyszerűen boldogsággal tölti el a szívemet, hogy léteznek ilyen emberek. Olyan emberek, mint a mi kis csodálatos virtuózónk. Lenyűgöző volt, lenyűgöző volt. Az energia, amivel játszik.
És tehetséges. Sőt, nem csak tehetséges, hanem az akarat is megvan benne, hogy zongorázzon és napról napra fejlődjön. A saját zenéje is elképesztő. Nagyon hálásak vagyunk, hogy eljöttél hozzánk. És az utolsó kérdésem, jelenleg mi a legnagyobb álmod? Tényleg a legnagyobb, amit álmodni mersz. Hogy nagyon jó zongorista legyek. Az álmok valóra válnak, mert már most is nagyon jó zongorista vagy, ugye? Kérlek, ne felejts el engem, rendben? Én leszek a legnagyobb rajongód. Nem, én vagyok a legnagyobb rajongója. Rendben, menj csak. Ne feled, én vagyok a legnagyobb rajongód, rendben? Szia! Napot kívánok! Szervusz, Máté! Örülök, hogy ismét találkozunk. Paládi Máté vagyok, 19 éves, Kárpátaljáról érkeztem. Itt a versenyben most egyedül vagyok, viszont otthonról a családom sokat gondol rám és nagyon támogat. Ez nagyon fontos és bátorságot is ad. Büszke vagyok rá, hogy már az elődöntőben vagy. Ez egy kicsit a közös munkánknak is a gyümölcse, úgy gondolom. Mátéval 14 éves korában találkoztam. Volt egy zenei tábor, és odahoztak egy kis fiút, kis köpcös, nagyon mosolygós, aranyos volt, és hát nagyon jól összebarátkoztunk, és igazából nagyon jó közös hang volt közöttünk. Most a Zeneakadémia másodéves hallgatója alapképzésen, Sréti Balázsral együtt tanítjuk őt nagyon nagy örömmel és élvezettel. Nagyon különleges hangszernek tartom a zongorát. És most is figyelj. Hiszen rengetegféle hangot elő lehet rajta idézni. Nagyszerű, igen. Szóval erre is egy picit figyeljünk arra, és akkor a tempók sokkal gazdaságosabban, sokkal természetesebben változnak. A nemzetközi virtuózokban való szereplés számomra nagy jelentőséggel bír, hiszen a szakmai fejlődés mellett hozzá tud segíteni ahhoz az álmomhoz, hogy egyszer sikeres zongoraművész lehessek. Máté, üdvözlünk a virtuózók színpadán! Hogy érzed magad ma itt? Köszönöm szépen, nagyon jól érzem magam, nagyon impozáns ez a színpad, és nagyon örülök, hogy itt lehetek. Csaba, van kérdésed Mátéhoz? Úgy tudom, Kárpátaljáról érkeztél. Hogyan tudod a zenéddel képviselni a magyar közösségeket? Igen, én Kárpátaljáról érkeztem. Itt ma a virtuózok színpadán ez leginkább a zenében, az előadott Kodály műben fog megjelenni. Úgy gondolom, hogy azzal nagyon jól tudom ezt közvetíteni, és ezt bemutatni, hogy hova is tartozom, és hogy honnan jöttem. Máté az egyik legnagyobb magyar zeneszerző, Kodály Zoltán Marosszéki Táncok című művét hoztad el, amely nem csak technikai kihívásokat tartogat, hanem életre kelti a magyar zenei örökséget is, ahogy említetted. Sok szerencsét! Mi a véleményed eddig? Nagyon szépen játszik. Rengeteg érzelmet visz bele. Látod?
Bravo! Bravo! Játsz még egy kicsit, nem volt elég. Milyen érzés, hogy ilyen csodálatos emberek állva tapsolnak neked? Nagyon örülök, hogy itt lehetek, és köszönöm. Máté, titokban abban reménykedtem, hogy rosszul fogsz játszani. Tényleg, mert itt volt velünk a legaranyosabb, legtehetségesebb kislány. És annyira reméltem, hogy rosszul fog játszani, így nem lesz olyan nehéz választani. De lenyűgöző voltál. Nagyon élveztem. Véleményem szerint nagyon kerek produkció volt. Látszott, hogy uralja a darabot, és pontosan tudja, hogyan szeretné előadni. És ez átjött. És éppen ezért volt csodálatos az előadás. Így van. Köszönöm szépen, köszönöm. Csaba, mi a véleményed a produkcióról? Vajon elérte Máté azt a hatást, amit akart? Máté, tényleg gratulálok. Fantasztikus volt. És tudnod kell, hogy itt Budapesten van egy nagyon különleges örökségünk. Ez az örökség Liszt Ferenctől ered. Máté is a Liszt Ferenc Zeneakadémia hallgatója. Tehát Liszt alapította meg ezt a hagyományt. És most már te is ennek a különleges örökségnek a részese vagy. Te képviseled a következő generációt. És most általad élvezhettük ezt. Csodálatos előadás volt, és megmutattad, mi is a magyar örökség. Még egyszer gratulálok. Köszönjük, rengeteg dicséretet kaptál. Most menj át egy pillanatra Noahhoz, és hamarosan találkozunk. Köszönjük. Brava, brava, brava! Zsűritagok, nagy bajban vagytok. Szóval hogyan oldjátok meg ezt a nehéz helyzetet, és hogyan döntitek el, hogy melyik magyar versenyző jusson a döntőbe? Állva tapsoltak neked, csak dicséreteket kaptál. Állva tapsoltak Máténak is, és ő is csak dicséreteket kapott. Te milyennek látod az esélyeidet ebben a párbajban? Nem is tudom. Nem tudod? Hát jó. Nem tudom. Tudod mit? Én sem tudom. És tudod mit? A zsűri sem tudja, hiszen mindenki leadja a saját szavazatát, de nem látják, hogy a többiek hogyan szavaznak. Készen állsz, hogy megtudd? Igen. Menjünk vissza együtt a színpadra? Igen. Hát jó, menjünk. Üdv újra, Pietro! És természetesen ismét nagy szeretettel köszöntjük magyar versenyzőinket itt a stúdióban. El sem hiszem, de elérkeztünk az este egyik legizgalmasabb pillanatához. Ma este két lenyűgöző, fantasztikus tehetséget hallhattunk, akik mindketten elkápráztattak minket. De a zsűri döntése alapján csak egyikük juthat tovább a döntőbe. Ez egy rendkívül szoros verseny volt. De megszületett a döntés. A zsűri döntése alapján az a csodálatos tehetség, aki tovább jut, nem más, mint Máté! Te jó ég! Gratulálok, Máté! És neked is gratulálok, Noah. Ejha, megölelhetlek újra? Ne haragudj, gyere ide! Egyszerűen csodálatos vagy. És te is, szóval gratulálok. Most pedig egy igazán különleges pillanat következik, amely biztosan mindannyiunk szívét megérinti. A következő percekben a világ legcsodálatosabb hangjában gyönyörködhetünk majd. A színpadon Maestro José Carreras!
siete in cielo sta compagna vostra, c'ho perduto sonno a fantasia, qua penso sempre che tutta vita mia ne se lo volesse dicere, ma non so saccia dire. A voglia bene assai, dicite in cielo voi, che non m'ascorda mai. E la signora, che io forte la catena, che me tormenta l'anima, e non me fa campare. Itt állok a következő két különleges tehetséggel, két fiatal művésszel, akik a csodálatos Szlovéniát képviselik. Itt van velünk Mark és Emma. Szia! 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 Hogy vagy? Hogy vagy, Mark? Jól. Jól? Készen állsz a fellépésre? Izgatott vagyok. És te, Emma, hogy érzed magad? Nem vagyok ideges. Nem vagy ideges? Nem. Rendben. Te itt maradhatsz velem. Rendben. Mert ebben a szlovén hegedű párbajban Mark lép először színpadra. Mark, készen állsz, hogy színpadra lép? Igen. Rendben, akkor kérlek, fáradj a színpadra, és sok sikert kívánok a fellépésedhez. Köszönöm. Mielőtt azonban Markot látnánk a színpadon, ismerjük meg őt egy kicsit jobban. Szia! Szia, Mark! Örvendek. A nevem Mark Lefkranz. 17 éves vagyok, és Szlovéniából érkeztem. Ön anyukaként emlékszik rá, hogy milyenek voltak a kezdetek? Tekintettel arra, hogy Mark nem zenés családból származik, kellett egy kis idő, hogy megértsék és támogassák őt. Hogy nézett ez ki? Mark a televízióban egyszer teljesen véletlenül látott egy szimfonikus zenekart, aminek hatására bejelentette, hogy hegedülni fog. Természetesen nem vettük komolyan, mert még olyan kicsi volt. De kitartó volt. 2 évig kitartott. Nagyon hálás vagyok a családtagjaimnak, akik támogatnak, és ilyen jó hangszert vásároltak nekem. Természetesen kivált kép édesanyámnak köszönöm, aki hitelt is hajlandó volt ezért felvenni. Milyen érzései vannak Mark ezen jelentős versenyen való fellépésével kapcsolatban? Nagyon-nagyon büszke vagyok arra, hogy Mark részt vehet ezen a versenyen, hogy beválogatták. Tudom, hogy ez nagy vágya volt. Amikor a színpadon vagyok, az egy igazán különleges érzés. Nagyon élvezem. Nem szoktam izgulni, de van valamiféle pozitív adrenalinlöket, és tényleg különleges érzés. Tényleg nagyon hálás vagyok, amiért itt lehetek.
Üdvözlünk a Virtuózók színpadán, Mark! Köszönöm. Nagyon örülünk, hogy itt vagy velünk. Tudom, hogy Albert Carreras szeretne feltenni néhány kérdést. Szia, Mark! Üdvözöllek a Virtuózokban. Köszönöm. Egy virtuóz darabot választottál a lengyel zeneszerzőtől, Wieniawskitól. Mi az, ami Wieniawski kapcsán összeköt téged a hegedűvel? Ezt a darabot azért választottam, mert két oldala van. Bemutathatom vele a virtuóz oldalamat. Sok gyors passzázsa van. Emellett megvan a gyengéd oldala is. Nagyon szeretem a romantikát, és a játékommal ezt kifejezhetem. Nagyon örülök, hogy ezt a darabot választottad. Tedd, amiben a legjobb vagy, és most kérlek, szólaltasd meg azt a nyelvet, amit a legjobban szeretsz, a zene nyelvét, rendben? Köszönöm szépen. A színpad a tiéd. Szerinted milyen a produkció eddig? Jó, de lehetne még kifejezőbb. Lehetne még kifejezőbb? Hát jó. Mármint az arcára gondolsz? Nem, a játékára. A játékára? Értem. Hibázott már, vagy tökéletes volt? Nem volt tökéletes. Nem volt tökéletes? Nem. Rendben, hát jó.
Na hát. Bravo! Brilliáns produkció volt, tényleg brilliáns. Úgy érzem, sikerült bennem is felébresztened a lengyel virtust, úgyhogy köszönöm. És látom, hogy minden zsűritagot lenyűgöztél, különösen Albert Carreras. Nos, Mark, ez egy csodálatos előadás volt. Biztos vagyok benne, hogy minden lengyel néző rendkívül büszke arra, ahogy Vinyavskit előadtad. Tényleg gratulálok. De szeretnék még valamit mondani neked, mert egy kicsit utána néztem a történetednek. Csodálom a kitartásodat, hiszen meg kellett győznöd a családodat, hogy komolyan vegyék a hegedű és a zene iránti szenvedélyedet. Ez pedig csodálatos dolog, hiszen az elszántság nagyon fontos. És biztos vagyok benne, hogy ez az elszántság arra ösztönzi a zsűrit is, hogy még többet tanuljon. És ennek köszönhetően tudod átadni nekünk ezt a rengeteg szenvedélyt és érzelmet. Köszönöm szépen. Köszönöm. Bravo. Plácido, te is úgy érezted, hogy ebben a szenvedélyben és valódi tehetségben ott van az elszántság is. Így van. Fantasztikus, ahogy játszik a hangszeren. Szó szerint egyé vált vele. A technikai részleteket illetően nem vagyok szakértő. Intonáció, kifejezésmód, új rend. Nyilvánvalóan mind lenyűgöző volt. De az, ahogyan élvezi a játékot, ahogy minden egyes hangnak jelentést ad, és ahogyan megszólaltatja a mélyebb és magasabb hangokat, szó szerint a hegedűn keresztül beszél hozzánk. Gratulálok! És ha így folytatod, valószínűleg hamarosan megveheted a saját Stradivari hegedűdet. Gratulálok! Ez igaz. András, egy ilyen darabot sokat kell gyakorolni. Nagyon jó technika kell hozzá, és sok tehetség, de szenvedélynek is kell lennie. És érteni kell a darabot. Először is gratulálok. Igazán csodálatosan játszottál. Nagyszerű volt a kezeid összehangoltsága. Amit a jövőben javasolnék neked egy ilyen brilliáns darabnál, hogy például a staccatókat egy kicsit könnyebben játszd. Tudom, hogy kockázatos, de bátran be kell vállalnod, mert képes vagy rá. Még jobban is meg tudod csinálni. Összességében nagyon élveztem a játékodat. Köszönöm szépen, és bravo! Köszönöm. Meg tudnád próbálni a könnyedebb staccatót? Megpróbálod? Most rögtön? Igen, lássuk, működik-e? Látod? Ugye? Igen, köszönöm szépen, bravo! Köszönöm. Bármit is kérsz, ő teljesíti. Ilyen tehetségeink vannak itt. Igen. Még egyszer nagy tapsot kérek, köszönjük szépen. Most már mehetsz a kulisszák mögé. Köszönjük, hogy megmutattad, mennyire szereted a zenét és a hegedűt. Ők is szeretnek téged. Bravo, köszönöm. Szia, Emma. Szia. Üdvözlöm. Köszönöm. Emma Dóra Burstin vagyok, 11 éves. Egy nap a nagymamám elment fodrászhoz, és utána beállított ebédre egy negyedes méretű hegedűvel. Kipróbáltam, aztán napról napra egyre többet gyakoroltam, és most már tudok hegedülni. Now I play the violin. Van-e valamilyen titkos vágyad, hogy te mi szeretnél lenni a hegedűvel? Én főleg szólistaként szeretnék játszani, de mellette kicsit tanítanék is, és koncertmester is lennék, vagy legalább első vagy másodhegedűs egy nagy együttesben, mint amilyen például a bécsi vagy berlini filharmonikusok. Azt tetszik a hegedűben, hogy át kell ölelni, amikor játszol rajta, mert a vonó itt van, a bal kezeddel viszont magadhoz öleled a hegedűt, szóval magadhoz öleled, játszol rajta, közben pedig más dolgokat is csinálsz. Nagyon jó látni Emmát itt a virtuózokban. Imád a színpadon lenni, én pedig örömmel támogatom őt. Eleinte nem is tudtam, hogy be lettem nevezve erre a versenyre, de most nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek. Köszöntsük a színpadon Emmát!
Szia! Szia! Hogy érzed magad? Jól. Hogyan készülsz fel lelkileg az ilyen fellépésekre, amikor zsűri és közönség előtt kell szerepelned? Általában mindig az édesanyámmal vagyok, és amikor a közelében vagyok, egyszerűen olyan kisugárzása van, ami megnyugtat. Ez nagyon kedves. Szerencsés vagy, hogy ilyen anyukád van, ez igazán kedves. Szia, Emma! Szia! Szia! Örülök, hogy találkoztunk. Nagyon aranyos vagy. Csodásan nézel ki. Anyukád nagyon jó zongorista, ugye? Megosztanál velünk néhány szép pillanatot, amit édesanyáddal éltél át? Például a mindennapi gyakorlás során. Általában egyedül gyakorlok a szobámban. Ha velem gyakorol, általában az ágyamon ül, figyel engem, átölel, és erőt ad, hogy folytassam, és kövessem az álmaimat. Follow my dream. Emma, most itt az idő, hogy megoszd velünk a zene iránti szenvedélyedet. A következő darab, amit hallani fogunk, Kreisler egyik legismertebb és legkedveltebb műve, amely tökéletesen megmutatja a hegedű szépségét és kifejező erejét. Tiéd a színpad, Emma! Emma! Bravo! Bravo! So, how many points? 1-től 10-ig hány pontot adnál neki? A korához képest? Szerintem 9-10. 9? Igen. Hát jó. Emma! Brava!
Gyönyörű volt. És persze gratulálunk édesanyádnak is. Szinte hihetetlen. Nagyon hasonlítotok egymásra. Gratulálok, csodálatos lányod van, nagyon tehetséges. Ino, te is így gondolod? Téged is ennyire elvarázsolt? Igen, tényleg nem jutok szóhoz. Nagyon-nagyon tetszett az előadásod. Megrikadtál. Ez a zenéd ereje. És nagyon köszönjük a produkciót. Édesanyádnak is. Köszönöm. István, mi a helyzet a technikai szempontokkal? Mi a véleményed? Van egy kis építő kritikám számodra. Egy ilyen tér mindig azt az érzést kelti az előadóban, hogy nem vagyok elég, mert túl nagy a tér. És ilyenkor elkezdjük erőltetni a hangszert. Kicsit túl játszunk. És az a trükkös a vonós hangszereknél, én csellista vagyok, hogyha elkezded erőltetni, akkor a hangszer mintha visszabeszélne neked, és azt mondaná, nem, én ezt nem akarom. Minél jobban ki akarsz fejezni valamit, annál inkább kontraproduktív lesz. Próbáld meg a nehézséget a saját oldaladra állítani, és gyakorlás közben csinálj úgy, mintha egy könnyed dallam lenne. Sok sikert kívánok az utadon. Csodálatos voltál. Gyönyörű volt, csodálatos előadás volt. Nagyon köszönöm mindkettőtöknek. És persze nagyon szerencsés vagy, hogy ilyen csodálatos édesanyád van. Hamarosan találkozunk, addig is nagyon szépen köszönöm. Most pihenjetek, ölejétek meg egymást, és beszéljétek át, milyen csodálatos dolgokat vittetek véghez. Bravo! Rendben, kedves zsűri, ismét elérkezett a nagy pillanat. Ez az a pillanat, amikor összehasonlítjátok a két versenyző teljesítményét. Gondoljátok át, amit láttatok, és készüljetek fel a végső döntésre. Na jó, tudjátok mit? Nem szeretném tovább fokozni az izgalmakat. Menjünk a színpadra. Nézzük meg együtt, hogy döntött a zsűri. Rendben? Jó, menjünk. Pietro, üdv újra a színpadon! Üdv, Ida! Itt áll mellettünk a két fantasztikus zenész, Emma és Mark. Elérkeztünk a pillanathoz, amit mindannyian izgatottan vártunk. Mindketten fantasztikus előadással ajándékoztatok meg minket ma este. Mindannyiunkat teljesen lenyűgöztetek. Hát igen, teljesen. A zsűri meghozta döntését. Úgy sejtem, ez ismét nem volt könnyű. De most megtudjuk, ki jut tovább a következő fordulóba. És a továbbjutó versenyző neve... Moving forward is Mark! Gratulálok, Mark! Bravo! Bravissimo! Gratulálok! Gratulálok! És neked is! Fantasztikus vagy! Most tehát csatlakozzon Lukaszhoz, akivel együtt képviselitek Szlovéniát a döntőben, ami nagyon-nagyon izgalmas lesz. Köszönjük! Ida, szinte el sem hiszem. Már majdnem véget ért a második elődöntő. 4 országot láttunk eddig, 8 fantasztikus produkciót hallottunk, már csak egy ország van hátra. 2 produkció következik még. Ez a 2 produkció osztrák barátainktól érkezik. Na, Trisztánkám, hogy érzed magad? Soha jobban. Készen állsz a bevetésre? Persze. A nevem Bogányi Trisztán, 15 éves vagyok. Az idei virtuózokban Ausztria színeiben indulok. Apukám Bogányi Bence, világhírű fagottművész, és sokszor elvitt, amikor még kisebb voltam, koncertekre, külföldre is, és nagyon megtetszett a fagott, a hangzás, meg ahogy ő játszotta, ezért én is elkezdtem, folytattam, és most itt vagyok. Szia, Petár vagyok. Örülök, hogy találkoztunk. Én vagyok a mentorod, és nagyon büszke vagyok rá, hogy én lehetek a mentorod. Részemről a megtiszteltetés. Örülök a találkozásnak. Nos, hűha, milyen gyönyörű hangszered van. Nehéz rajta játszani?
Hát, nehéz rajta jól játszani. Örömöt és szabadságot jelent. Nagyon szeretek játszani, és ezért el szerettem volna jönni a virtuózokba, mert szerettem volna megmutatni több embernek is, hogy ennyire szeretem a zenét. Az első pillanattól az utolsóig élvezned kell minden hangot. És mesélj el egy történetet. Keltsd életre ezt a gyönyörű románcot. És képes vagy rá, hogy igazán fantasztikusan megcsináld. Ez az óriási lehetőség, hogy Tristan részt vehet a virtuózokban, egy hatalmas inspiráció számára, és kívánom, hogy minél több pozitív tapasztalat érje őt. Tristan, üdvözöllek a virtuózok színpadán! Jó estét! Köszönöm. Most először látunk fagottot itt a virtuózok színpadán. Ezért nagyon izgatott vagyok. Igen, én is izgatott vagyok. Tristan, igazán jól látni téged a színpadon. Köszönöm. Ritka látvány a fagott szóló hangszerként. Elmondanád nekünk, hogy miben áll számodra a fagott igazi vonzereje? Mindig is szerettem volna egy nagy hangszert tartani a kezemben. Szerintem a fagott gyönyörű és nagyon különleges. Ez nagyon igaz, igen. Igen. Valóban impozáns hangszer. Eljött az idő, hogy elkápráztass minket. Camille Saint-Saëns, Románc. Ezt a csodálatos dallamos művet fogjuk hallani, tele érzelmekkel és eleganciával. Jól mondom? Ez a romantikus mű tökéletesen alkalmas arra, hogy bemutassa a fagot egyedi hangszínét és gazdag kifejező erejét. Köszöntsük a színpadon Bogányi Tristant, aki biztosan elvarázsol minket előadásával. Brava! Sokkal mélyebb hangszínre számítottam. Én is. De ha nem tévedek, elég magas hangfekvésben játszik. Én is így gondolom. Igen, de nekem nagyon tetszik. Nagyon lágy. Annyira imádom ezt a hangzást.
Bravo! Tetszett a produkció? Igen. Nagyszerű volt. Nagyszerű volt. Imádom a fagottot, szóval... Ó, Tristan, igazán lenyűgöző volt. Köszönöm szépen. Gyönyörű volt. István, szerinted ez az előadás mennyire mutatta meg, hogy a fagott valóban egy kiváló szólóhangszer? Amikor elkezdett játszani, éreztem, hogy az, ahogyan az izmait használja, nagyon hasonlít az énektechnikához. Ha a hangszeren keresztül megpróbálod előhozni a saját énekhangodat, na akkor születik meg a zene. Pontosan ezt hallottuk. Köszönöm szépen. Az énekhang innen jött. Gyönyörű volt. Placido, te inkább a szólófagot pártján állsz, vagy jobban szereted zenekarban hallani? Valójában én mindig operákban vagy szimfonikus zenében hallom ezt a hangszert. Így önmagában hallgatni ezt a hangszert egészen lenyűgöző. Fantasztikusan szól, és természetesen, ahogyan megszólaltatja, az is fantasztikus. Szívesen hallgatnám gyakrabban is, de korábban eszembe se jutott. Ezért nagyon hálás vagyok neked. Köszönöm. Köszönöm szépen. Csaba, szerinted sikerült Tristánnak a fagotton keresztül kapcsolatot teremtenie a közönséggel? Abszolút. Mindenképpen. Tökéletes darabválasztás volt. Ez egyfajta történetmesélés. Nagyon lágyan játszottál, hiszen a fagottnak nagyon lágy hangzása van. Hosszú frázisokkal. Élvezettel hallgattam ezeket a csodálatos zenei mondatokat. Tökéletes volt. Gratulálok. Köszönöm szépen. Nagyon jó visszajelzéseket kaptál. Remélem boldog és elégedett vagy. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Nem sokára újra találkozunk, de most egyelőre visszamehetsz a backstage-be. Köszönöm. Bravo! Bravo! Mi az? Valami titkos kabala? Nem. Üdv újra, Tristan. Pacsi. Nekem is, és Amelie-nek is. Nos, akkor... Jól érezted magad? Igen, nagyon. Sikerült úgy játszanod, ahogy akartál? Te tökéletesnek érezted, vagy volt olyan része, amin esetleg javíthattál volna? Mert a zsűritől nem érkezett kritika, csak dicséret. Természetesen sokat gyakoroltam. És úgy érzem, sikerült mindent megvalósítanom, amit szerettem volna. Akkor jó, Tristan, köszönöm szépen. Most pedig maradj még itt velem egy kicsit, és hallgassuk meg együtt a hárfázó hercegnőnk, Amelie Jade-Knapp előadását. Készen állsz, hogy színpadra lépj? Igen, készen. Nem is szeretnélek tovább várakoztatni. A színpad, Ida és a zsűri már vár rád. Sok szerencsét! Köszönöm, köszönöm. Amelie már el is indult a színpad felé. Addig is ismerjük meg őt kicsit közelebbről. Szia! Szia! Amelie. Petár vagyok, örülök, hogy találkozunk. Én is örülök. Örülök, hogy a mentorod lehetek. Amelie Jade-Knapp vagyok. Ausztriából jöttem, és hárfán játszom. Emellett furuján és zongorán is. Miért pont a hárfát választottad? Azért választottam a hárfát, mert kislányként mindig hercegnő szerettem volna lenni. És szerintem a hercegnők hárfán játszanak, ezért nekem is hárfáznom kellett. Mondtam is a szüleimnek, és minden nap rágtam a fülüket. Léci, hadd hárfázzak! 4,5 éven át. Hőha! Azért szeretem a hárfát, mert gyönyörű hangszer, kívül-belül egyaránt. A hárfán rengetegféleképpen lehet játszani, és én különleges kapcsolatot érzek ezzel a hangszerrel. És a szülők áldozatvállalása is kell ahhoz, hogy mindez megvalósuljon, és hogy minden szükséges feltétel rendelkezésre álljon. Igen, mindez rengeteg idő. És persze sok pénz is. Igen, természetesen, de megéri. A családom támogatása mindennél többet jelent számomra. Mindig mögöttem állnak, és anyukám velem gyakorol. Nagyon hálás vagyok, hogy itt vannak és támogatnak engem. Teljesen elmélyülten, nagyon misztikusan. Most több dallamot. Repülj el azzal a dallammal, nagyon messzire. A virtuózok nagyon különleges számomra, mert ez a legnagyobb verseny, amin valaha részt vettem. És rengeteg embernek megmutathatom, amit szeretek csinálni, és azt, hogy mennyire szeretem a zenét. Üdvözöllek a virtuózok színpadán, Amelie! Üdv!
Mivel te vagy az utolsó fellépő, megkérem Maestro José Carrerast, hogy tegyen fel neked néhány kérdést. Amelie, mit jelent számodra a hárfa? A hárfa számomra az egész világot jelenti. Az álomhangszerem. Főleg ez a hangszer. Még neve is van, Flora. Az egész szívem az övé. Nagyon várom, hogy hallhassam a produkciódat. Köszönöm. Köszönöm szépen. Köszönöm. Ma este egy igazán különleges előadásnak lehetünk tanúi. A hárfa húrjai fogják nekünk elhozni a varázslat és az elegancia érzését. Üdvözöljük a színpadon a csodálatos Amelie-t! Köszönöm.
Wow! Wow. Azt. Mintha egyszerre több hangszert hallottuk volna. Igen. Amelie. Azt szeretném, hogy a zene csak áramoljon tovább és tovább. Lehetne, hogy soha ne érjen véget? Ez lenyűgöző volt. Köszönöm szépen. Mielőtt megkérdeznénk a zsűrit, leülhetnék egy pillanatra? Igen, persze. Megmutatnád, hogyan kell csinálni, mert egyszerűen... Itt legyen a vállad. Ez az álmom, de talán majd egy másik életben, már ha lesz olyan. Penges meg egy húrt. Egy ujjal? Igen. Szép volt. Bravo! Bravo! De várj csak, nem is így csináltad, hanem nagy mozdulatokkal, valahogy így. Bravo! Köszönöm, hogy egyáltalán megérinthettem. Igazi megtiszteltetés, mert úgy érzem, mintha valóban angyalok érkeztek volna ide, és te magad is egy angyal lennél. És ez az a hangszer, amin az angyalok muzsikálnak, ugye? Maestro, téged is elragadott ez a mennyei élmény. Mint mindannyiunkat. Nagyszerű volt. Mit éreztél? Köszönöm szépen. Fantasztikus volt. És azt kell mondanom, ez a mai több volt egy egyszerű koncertnél. Elbűvölő, fantasztikus. Könnyű azt mondani, hogy jaj, milyen szép ez a tánc, ez a dal, de közben rengeteg technikai tudás is kell hozzá, amit tökéletesen el kell sajátítani. Zenészként ezt pontosan tudom, de emberként egy teljesen más univerzumban éreztem magam. Valahogy megéreztem az alkotás szellemét. Köszönöm szépen. András, szerinted is olyan festői volt, mint amilyennek szánták ezt a művet? Őszintén szólva, nem tudtam elképzelni, hogy ez a darab ilyen fenségesen is megszólalhat. Fantasztikus élmény volt. Köszönöm. Köszönöm. Fantasztikus volt, igen. Ahogy mondani szokták, ez egy nagyon magabiztos előadás volt. Pontosan. Köszönöm szépen. Ma este utolsó párbajozóként Amelie Jádek-Knapp varázsolt el minket, aki Bedřich Smetana ikonikus művét, a Moldvát adta elő a hárfáján. Amelie egy igazán felejthetetlen pillanattal zárta az estét. Nagyon köszönjük még egyszer, bravo! Köszönöm. Hamarosan újra találkozunk a színpadon. Kedves zsűri, elérkeztünk ahhoz a pillanathoz, amikor utoljára kell döntenetek arról, hogy ki jusson tovább a Virtuózók 10. jubileumi évadának döntőjébe. Elérkeztünk az este legizgalmasabb pillanatához. Kérek egy nagy tapsot Pietrónak és a versenyzőinknek, akik ma este hihetetlen tehetségükkel és őszinte szenvedélyükkel elvarázsoltak minket. Szerbia, Magyarország, Szlovénia és Montenegró tehetségei itt állnak a színpadon. Nekik már nem kell izgulniuk. Ellentétben Ausztria két kiváló zenészével, Amelivel és Tristannal, akik itt állnak mellettem balra. Ők még várják a zsűri döntését. A két fantasztikus művész egyikének itt ér véget a verseny. Tristan, Amelie, kettőtök közül az, aki Dylan Russell mellett tovább jut a döntőbe, nem más, mint... Amelie!
Annyira örülök. Gratulálok. Gratulálok. Köszönöm. Gratulálok neked is. Tristan, hadd öleljelek meg, micsoda tehetség vagy. Várom, hogy a világ legnagyobb színpadain láthassalak titeket. Most pedig csatlakozhatsz a többi döntőshöz. Íme itt vannak, megvan az 5 döntősünk. Ismét gratulálok mindannyiótoknak, igazán szép munka volt. Oh my God. Te jó ég! Most pedig lássuk az ajándékokat és a külön díjakat. A Virtuózok nemzetközi komoly zenei tehetségkutató jubileumi évadában külön díjjal jutalmazzuk az elődöntők második helyezettjeit, így ismerve el kivételes tehetségüket. 2 éven belül egy neves magyar zenekarral lépnek fel a budapesti Liszt Ferenc Zeneakadémián. Hűha! Örültök? Mindannyian örülnek. Én ott leszek a koncerten. Én is ott leszek. Hölgyeim és uraim, a Virtuózok, a klasszikus zene jövője továbbra is elkötelezetten támogatja az olyan fiatal tehetségeket, mint akik itt állnak a színpadon, és célja továbbra is a komoly zene ünneplése. Igazán varázslatos esténk volt. Jövő héten pedig következik a döntő. Már nagyon-nagyon várom. És te? Én is, és szeretném hivatalosan is megköszönni fantasztikus zsűrink munkáját. Nagyon-nagyon nehéz dolguk volt, de csodálatosan helytáltak. Öröm volt hallgatni a véleményüket, köszönjük! Akkor hát, viszontlátásra! Dovidánja! Arrivederci, és Viszontlátásra Budapestről! Viszlát! Az elődöntőből tovább jutott versenyzők a döntőben mérik össze tehetségüket. Ez az az este, amire mindannyian vártunk. A párbajokat olyan zsűritagok értékelik, mint a legendás operaénekes karmester Plácido Domingo. Milyen gyönyörű előadás. Egészen kivételes. A világ egyik legismertebb cellistája, Hauser. Össze kellene fognunk, és alapíthatnánk egy együttest Tucellos néven. Az egykori 3 tenor másik legendás énekese, José Carreras. Ő egy jelenség. Az operaházak ünnepelt csillaga, Miklósa Erika. Hihetetlen energiád van, annyira természetes volt az egész, és sugárzott belőled az önbizalom. A világhírű producer és menedzser, Veronica Bocelli. Nagyon-nagyon élveztem, és örömmel néztem, ahogy az összes tenor és a többi énekes is alig bírja visszafogni magát, hogy ne énekeljen veled. Az elismert ukrán-amerikai szoprán, Jelena Dudocskin. Szerintem a szívedet és a szenvedélyedet is beletetted, és ez egyértelműen átjött. És a közismert tech úttörő, a kreatív ipar meghatározó alakja, Mikko Kodiszoja. Azonnal bevonzottál a dalba. Ez velem ritkán történik meg. Feszültség, izgalom, felejthetetlen pillanatok. 2 igazán nagyon erős művész. Szerény véleményem szerint mindkettejük nyertes. De csak egyiküket választhatjuk ki. A műsor főtámogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport. A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói